Sziasztok srácok, ebben a mai videóban reketligezni fogunk, és... Ja... Szerintem kezdjük is ezt a meccset, az első meccsünket. Tréning. Azt milyen rossz setup volt, nagyon rossz. Jó van az úgy. Szereti kapuját. Kivel leszünk? Calvitie Extreme. Tehát, hogy az úgy kom. Kicsit pusholt az akuntom. Kihagytam. Gimme boost. És tiéd a védés. Tiéd a nehezebbik, nem a könnyebbik. Ha. Jöhet! Szép. Ja igen, és ott Wolf, nem, jobb felül a sarokba, ott lehet látni, hogy most csinálom a dolgokat. Ja, nem, én megyek. Isten, az demozzál föl. Bomboklat! Oszta. Nice one. Azért nem volt rossz. De. Jézusom. Hát érzajok, bocsánat. Na, ez volt a mi bombó. Mi bombok lett? Ja, mi? Kivédik. Kap előtte nekem. Hát az GG. Ó. Na jó, erről ne beszéljük. Ez be fogja lőni. 3-1 igazából, úgyhogy semmi gond. Híváló is... Az löki el. Ja, hogyha egyszer az is nyom... Aha. Az úgy komoly. Isten. Ezek nem bronzosok, ezek trashek, ezek nem bronzosok. Ennek ilyen videók, hogy trash rang, érted? Hogy nem is ranked ezek, az ranket helyett trash rang van. Ez majdnem beadta a flipuszatot. Nem rossz. Én vagyok, csak én vagyok. Hát, de ez honnan jött? Hát, hogy ez honnan jött? Tehát, hogy ez így teamétem az úgy így, na, az úgy jöjjön. Hoppá. Na, olyan jól tudok játszani. Én már alig játszottam. Na, ezt elvesztik. Elvesztjük, bocsánat.
akkor teszek vele egy olyan sorcot, ahol nem tudom, mit csinálok. Ellököm a csapattársam. Boboklat! Szép volt. I Greatpos. Opa. Greatpos. Azaz. Ó, Svenja, Hawaii Chihuahua. Az le. Hogy misszelem el? Egy majdnem. Menj haza magadnak. Azaz, gyere belém. 2-2 gólt lőttünk. Nem. Fotosave! Fotosave! Te mit csinálod, teammate-emet? Nem hiszem el. Ahem. Nem csináltam semmit. Nem. Magyar. Nem magyar. Magyarországon én az magyar. Azt nem, azt hittem az izé angol, az amerikai. Van olyan. De... Miért? Nem akarok rossz sorcot kitenni. Miért? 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 Nem. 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 Jó, oké. Semmi. Na jó. Na srácok, inkább átjöttem Rivalsba, mert káoszok a teammatek ott Rocket League-ben. Inkább itt megyünk 1v1-eket. Ezek a teammatek amúgy. Csapattársak. Téli amúgy. Ja, ja már refresheltem. Játszottam máma? Jaj, játszottam. Aha. Itt az egere, meg a bűnötüzetem. Aréna. Most. Aréna. Csak kérlek ne cheateljen. Hát mondjuk, de én úgy tűnik, mert nem szavaz, jó szavazott. Most cheatelni fog. Én ezt nem tudom, mit csinálok. Isten, de béna vagyok. Autó. Amit neki nem nekem. Jó.
úgy, ja. Tehát úgy, ja. Jó, ja. Ezután a meccs után, és akkor azt találtam ki, hogy ezután a meccs után elmegyek Steelbe megmutatni a pénzem, mert sok jó szereztem mostanában. Aztán, ja. Ja, tanultam egy pár dolgot amúgy. Ekközben volt videó. Jó. GG. Hát egy... 2-2 a szalacska, de tényleg amúgy. Csapadékra nem kell készülni. Hírek. Okos hírek. Meg fogok halni. Oh! Ő akarta? Ja, most már nem késezünk, barátom. Az fagyasszál. Bolond. Csomai... Mi is permafrostozunk, aha. Nekem is van, nem baj menő, nekem is van. Burgonyával megtekinthető, mi? Ezt hallottam. Igen. Persze a tévé. Izéljel nekem. Jó. MC boy. Amúgy nem rossz a gyerek. Na jó, csak folyton freezezik. És akkor lejumpotozett engem. Hátrafele. És akkor lejumpotozett engem. Hátrafele. Pow! Most már elverem, úgyhogy tök mindegy. Jó, szép. Szép. Akkor bemutatom a bézemet. A rezsi csökkent. Az komoly. Rezsi csökkent. Hogy nagyon kicsit fejlődött. A bézem, aki akar, az írja rám DC-n. Ott a szerver link a YouTube-on, és az a trédelek. Meg a videó alatt is itt lesz a link, úgyhogy... Na hát... hogy nagyon kicsit fejlődött. A bézem, aki akar, az írja rám egy ilyen valami... Hát, ja, amúgy. Igazából ennyi. Mit mondtam még? Mit csinálok? Mutatom a bézem. Az ja. Na jó van szerintem. Hát akkor szerintem ez a videó el is lett volna. Hogyha szeretnétek még ilyen tartalmat, iratkozzatok fel, lájkoljatok. Sziasztok!